A nyelvtanulási folyamat egy nehéz folyamat, és hosszú távra kell tervezni. Meg kell értenünk, hogy 1 hónap alatt, 2 hónap alatt lehetetlen megtanulni egy idegen nyelvet, csak akkor lehetséges, hogyha tényleg napi akár 100 vagy 200 szót is fejbe tudunk tartani. Erre meg megfelelő technikákat kell alkalmazni, illetve bele kell 100%-ban élnünk magunkat, hogy az adott környezetben tudjuk használni az adott nyelvet. Ez nagyon nehéz, és nagyon kevés ember tudja rászánni az egész életét egy nyelvtanulásra. Pontosan ezért szoktam mondani, hogy ne gondolkozzunk 2-3 éves távlatba. 1 év. 1 év, és a titok az, hogy rutinná alakítjuk a tanulást, és megtanuljuk, hogy hogyan kell helyesen nyelvet tanulni. Mi ezt ígérjük, mi ezt biztosítjuk 100%-ban, hogy a siker természetesen elérhető. Nem hiába mondjuk ezt az 1 évet, többszörösen bizonyítják a tanítványok, hogy látható eredményeket lehet elérni, hogyha akár napi 10 percet rászánunk a tanulásra, és természetesen, hogyha a legelején megtanuljuk, hogy hogyan kell helyesen használni a nyelvet, hogyan kell helyesen rögzíteni a tanultakat, tárolni és visszaidézni. Meg kell értenünk, hogyan működik az agyunk, és csak akkor tudjuk megérteni, hogy pontosan hogyan tudunk helyesen egy nyelvet elsajátítani.